Köszöntöm nézőinket, Önök Kaposmenti magazinunkat látják, Jela Jászmin Grace vagyok. Új csoportszobát alakítottak ki, felújították a vizes blokkot és akadálymentesítést is végeztek a Dombóvári Tündérkert bölcsödében. Az intézmény jelenleg 72 férőhelyes, a beruházásnak köszönhetően azonban már 84 gyermeket tudnak fogadni. A pandémiás helyzet végéig még nem vehetnek fel új tagokat, de a tervek szerint tavaszra már befejeződnek a munkálatok, és a régi rendszerint lehet nyitva a bölcsöde. Teljesen megújult a Dombóvári Tündérkert bölcsőde épülete a Kórház utcában. Nagy igény mutatkozott a szülők részéről, akik ebbe az intézménybe szeretnék beiratni gyermekeiket, így mindenképp szükséges volt ez a beruházás. 2020-ban a beiratkozás alkalmával nagyon sok szülő jelezte igényét számunkra, hogy 2021-től szeretné hozni gyermekét, újból visszahelyezkedni a munkavilágába, ezért aztán jeleztük a fenntartó felé ezt az igényt, aki nagyon elfogadó volt ezzel kapcsolatosan, és hát elindult egy olyan beruházási folyamat, ami lehetővé tenni azt a szülők számára, hogy hozhassák a gyermekeiket. Így egy teljesen új gondozási egységet indítanánk, amely 12 fő kisgyermek befogadására szolgálna. Eddig 72 fős volt a bölcsődénk, most pedig 84 fős férőhelyen rendelkeznénk. E kapcsán indult el beruházás itt a bölcsödében. Ez a pavilon, ahol most állunk, ez az egység került felújításra, és még folyamatosan folyni fognak a beruházások úgy, hogy kint voltak a szakhatóságok és a rendeletben meghatározott tag szerint szeretnénk ugye felújítani, hogy minden kívánalomnak megfeleljen a bölcsöde. Új öltözőszekrények kerültek itt ebben a pavilonban fölhelyezésre, akkor teljes festésen esett át a bölcsödének ez a szárnya. A csoportszobában megérkeztek a tárgyi eszközök, illetve a fürdőszobát is felújítottuk. Kialakításra került gyermek mosdó része a gyermekek számára, és a terasz vár még felújításra az elkövetkezendő időszakban, illetve akadálymentes mosdó kialakítására fog sor kerülni még az időszak folyamán, és reméljük, hogy ha mielőbb elkészültek a munkálatok, akkor lehetőség nyílik arra, hogy tudjuk fogadni a szülőket a kisgyermekeikkel, hogyha ugye ennek a járványügyi vészhelyzetnek is vége lesz, illetve lesznek olyan intézkedések, amelyek lehetővé teszik a bölcsöde számára, hogy a szülők is bejöhessenek az épületbe. A bölcsőde épülete egyébként már közel fél évszázada áll Dombóváron. 1976-ban épült a bölcsőde, most legutoljára 2019-ben alakultunk át, és a Dombóvári Százszor Szép Óvoda Tündérkert bölcsődéje vagyunk. Ez egy több célú intézmény, óvoda bölcsőde, ahova tartozik egy óvoda, és pillanatnyilag pedig a bölcsőde, ami 6 csoporttal működik, 3 gondozási egységben. A dolgozók pedig minden csoportban ugye 2 kisgyermek nevelő látja el a feladatokat, illetve minden gondozási egység ehhez tartozik egy-egy bölcsődei dajka, úgyhogy pillanatnyilag 17 fővel dolgozunk. Ugye van 2 plusz kisgyermek nevelő, akik ugye helyettesítési feladatokat látják, illetve azokban a csoportokban, ahol kisebb gyermekek is vannak, ott segítenek be. Elég széles korosztály jár a bölcsődébe, a legkisebb gyermekünk az 10 hónapos, a legidősebb pedig 3 éves körül van, és egyébként fogadunk olyan gyermekeket is, akik korai fejlesztésben vesznek részt, illetve helyben is folyik korai fejlesztő foglalkozás, logopédus jár ide a bölcsődébe, aki segíti a gyermekeknek a beszédfejlődését. A pandémiás helyzet miatt jelenleg nem tudnak újabb gyermekeket befogadni a bölcsődébe, így amíg ez az időszak tart, folytatják az intézmény modernizálását. Több éve már elhúzódó probléma, és nyilván a bölcsődének az új működés engedélyéhez olyan szakhatósági előírások társultak már, amelyeket igyekszünk megvalósítani, illetve hát kénytelenek is leszünk. Az akadálymentesítés nagy részben megvan, már csak egy mosdót kell építenünk. Az új csoportszobát azt menet közben is készítettük. A gyerkőcösnek a vizesblokk felújítása megtörtént, illetve méretre szabása. De úgy tűnik, hogy még nem fejeződött be ez a sor, hiszen az udvarnak is a rendezése még vissza van, hiszen a csoporthoz egy újabb játszóudvart kell kialakítani. Remélem, hogy március végére ezzel is el fogunk készülni. Sajnos a pandémiás helyzet mindahogy az életben nem sok mindent ez sem támogatja, hiszen a jogszabály szerint jelen pillanatban nem tudunk új belépőt felvenni a bölcsödébe. Mindazok ellenére, hogy most is hatalmas igényben is lenne is férőhelyünk az új csoport indítása nélkül is, sajnos beszoktatás nélkül a gyermekeket nem tudjuk a bölcsödébe fogadni, és a jelenlegi jogszabályi környezet ezt nem teszi lehetővé.
Remélem, hogy el tudunk készülni időben. Nagyon remélem, hogy a tavasz végére vége lesz a pandémiás helyzetnek is, és a szülők, akik igyekeznek vissza munkájukra, vagy szeretnének munkát vállalni, mihamarabb a munkába tudnak állni. Nagyon fontos számunkra, hogy a családokat tudjuk azzal támogatni, hogy mindkét szülő részt tudjon venni, mint munkavállaló a munkavilágában, ezáltal is a családjuk létbiztonságát, illetve jobb létet biztosítani számukra. Hiszem, hogy az önkormányzatnak ez kiemelt feladata, mind bölcsőde, mind óvoda tekintetében, hogy mindent elkövessenek, hogy a családok jobban boldoguljanak Dombováron. A fejlesztés tehát folytatódik, hamarosan 84 kisgyermek befogadására lesz alkalmas az épület. Az új csoportszoba és vizes blokk mellett egy tornaszobát is kialakítanak, valamint az udvar is megújult köntösben várja majd a legkisebbeket. Folytatná a hagyományokat idén a Jágónaki település vezetés, és szeretnék megvalósítani a faluban azokat a fejlesztéseket, amelyekre nem nyertek pályázatot az elmúlt évben. A három megye határán fekvő kistelepülésen is azt remélik, hogy hamarosan újra korlátozásoktól mentesen zajlik majd a mindennapi élet. Felemás év volt 2020. A tervezett fejlesztéseknek csupán a felét sikerült megvalósítaniuk a faluban, így értékelte az elmúlt évet Lőci László, Jágónak polgármestere. Az önkormányzat számos pályázatot nyújtott be a Magyar Falu program keretében, ám mindössze 2 nyert támogatást, a többit vagy elutasították, vagy a kialakult veszélyhelyzet miatt várólistára tették. Az egyik pályázatunk az a sportparkkal kötődik össze, az egy 10 sporteszközzel valósult meg ilyen 5 millió forint nagyságrendű pénzből. A másik magyar falus pályázatunk az pedig a temetővel kapcsolatos. Ott közvilágítást tettünk ki, napelemes 6 lámpatestet tudtunk kiépíteni, és egy új halottas hűtőt szereztünk be. Mellette a temetőbe volt még egy pályázatunk, ez líderkeretből valósult, meg itt pedig a ravatolózónkat kellett felújítani, hát ez még a régi tanács rendszerből maradt ránk. A ravatolózás azóta nem nagyon volt hozzányúlva, úgyhogy most már ráfért egy felújítás, és egy ilyen 4 millió forint nagyságrendű pénzt tudtunk rákölteni. Az év végén 30 rászoruló családnak tudott segíteni az önkormányzat a tűzifa programmal, a közmunkaprogram pedig sikeres volt, egész évben működött, tette hozzá a polgármester. 6 főt tudtunk foglalkoztatni egész évben, ebből 3 hölgy és 3 férfi munkaerőnk van. Itt ugye a településen a mindennapos dolgokat, a szemétszedéstől a fűnyírásig, a hólapátolástól kezdve ezeket a dolgokat csináljuk. Tűzifát, éppen a szociális tűzifát ugye közmunkásokkal oldottuk meg a kiszállítását, és ebből van egy hölgy még, aki a, ugye mivel Jágon akkor nem üzemel óvoda, az óvoda kíséretet kapott szekcsőre, azt is közmunkaprogramon keresztül biztosítjuk, hogy a az óvodásaink egybeérjenek oda az óvodába. A közösségi programok, amelyeket minden évben vár a falu apraja nagyja, Jágónakon is elmaradtak. A gyerekek nagy bánatára a Mikulás sem a megszokott módon érkezett. Minden évben műsort szoktunk szervezni ide a művelődési házba a gyerekeknek. Ugye a mozgókönyvtáron keresztül szoktunk valami fellépőt szerezni nekik. Hát idén sajnos ez is elmaradt, de viszont nem feledkeztünk meg a gyerekektől. Idén házhoz ment a Mikulás, és minden gyereknek egy Mikulás csomaggal kedveskedett az otthonába. Karácsony az megint csak az idősekről szólt és a gyerekekről. Ugye a gyerekek részben vannak sajnos olyan családok, akik nem nagyon tehetik meg, hogy kellő módon tudják megajándékozni a gyerekeket, mert sajnos az anyagi helyzetük nem úgy engedi, hogy megtehessék. Mi erre azért gondoltunk, és minden kisgyereknek karácsonyra 15 000 forintot biztosított az önkormányzat. A nyugdíjasoknak, most úgy mondom, hogy a 60 év felettieknek pedig 10 000 forinttal járultunk hozzá a kis karácsonyi ajándékkal. Úgyhogy hát ez kb. Ilyen 1,5 millió forintot osztottunk ki. Idén folytatnák a fejlesztéseket, van mire elkölteni a pályázati forrásokat. Nagyon sok tervünk van, ugye, ami a tavalyi évben nem sikerült, azok ugye tolódnak előttünk, azt mindenképpen
szeretnénk megvalósítani. Ugye most javarészt itt az önkormányzati épületeket szeretnénk jobban korszerűsíteni, felújítani, és ezeknek a felújítását, ugye, mint tavaly évben be lett adva a pályázatba, csak sajnos sikertelen volt. Mindenképpen szeretnénk felújítani a hivatalnak az épületét, mert ugye ez több funkciós épület, ugye az orvosi rendelőnk is itt van, és azért az orvosi szolgáltatást azért szeretnénk olyan szintre emelni, ami erre az időszakra már ugye megkövetel. És a művelődési házunk a másik, amit ugye szerettünk volna. Ott is ugye tetőnyilán, zárócsere, fűtéskorszerűsítés, szigetelés, ilyesmit, akadálymentesítés, amit meg kellene csinálni. Mellette ugye, hála Istennek az úthálózataink az egy pár évvel ezelőtt azért 90%-ban új szilárd burkolati útokat tudtunk építeni, de viszont még vannak elmaradások, van még egy Darabka utca, az Rínyi utca, amit szeretnénk szilárd burkolattal ellátni. Vannak a két párhuzamos utca között vannak közök, amiket szeretnénk felújítani, és ugye a Jágonakorony partra egyre többen költöznek ki, és ott is azért, most ugye a postaszolgálat az már megvan, úgyhogy a postás autó kijár, hulladékszállítás, ilyesmi, oda is kijárna a szemetes autó összeszedni a hulladékot, de ott is szeretnénk egy szilárd útborkolatot, meg egy közvilágítást eszközölni. A csapadékvíz elvezetés és a járda felújítás is napirenden van, mivel Jágonak hármas határon fekszik, Tolna, Somogy és Baranya megye határán, ezért érdemes lenne kihasználni az ebből adódó turisztikai lehetőségeket is, tette hozzá a településvezető. A hagyományokat is tovább folytatná az önkormányzat, szeretnének falunapot, nyárbúcsúztató programot szervezni, a szokásoknak megfelelően megtartani az idősek napját és a Mikulás ünnepséget is. Csak remélni tudják, hogy hamarosan ismét visszatérnek a korlátozásmentes hétköznapok. Közel 50 millió forintból újul meg Dombóváron az Arany János tér és az Elzsébet utca. A napokban megkezdődnek a munkálatok, melyek kiterjednek többek között a járdaépítésre és a csapadékvízelvezető rendszer korszerűsítésére. Emellett még egy szabadtéri edzőpark is létesül az Apácai Csere János szakközépiskola előtt. A tervek szerint nyár elejére már el is készülnek a felújítással. Hamarosan felújítják a dombóvári Arany János teret és környékét, valamint az Erzsébet utcát. A város ezen része egy szegregált terület, ahol már évek óta terveznek egy ilyen beruházást. Ez a pályázat már 2019-ben támogatásban részesült, sajnos a hiányos műszaki előkészítés miatt a tender kiírása váratott magára. Eljutottunk odáig, hogy a végleges műszaki tervek elkészültek, és a pályázatot ki tudtuk írni. A műszaki tartalommal kapcsolatban annyit szeretnék elmondani, hogy azon túlmenően, hogy járdát építünk, csapadékvízelvezető árkok felújítása fog megtörténni, az Arany János térnek is próbálunk egy picit új arculatot adni. A mögöttem található Apácai Csere János szakközépiskola elé egy szabadtéri tornapálya fog megépülni, amit remélem, hogy az idejáró diákok nagy örömmel fognak majd fogadni. Azon túl, mert ide járnak, itt kollégium is működik, tehát a késő délután órákban is ezt igénybe lehet venni. Remélem, hogy az itt lakók és az Erzsébet utcában és az Arany János néni lakók örömmel fogadják és várták már ezt a beruházást, hiszen egy teljesen új környezetben sokkal komfortosabban fognak tudni élni és nyilván közlekedni a településen. Ez a beruházás ez napjainkban indul, hiszen a támogatási vállalkozói szerződést, a kivitelezői vállalkozói szerződést már a héten aláírtuk, a munkaterület átadása van folyamatban. Gyakorlatilag a nyár elejére ez a beruházás el is fog készülni, közel 50 millió forint értékben. A kivitelező tehát napokon belül átveheti a munkaterületet és megkezdődhet a felújítás. A munkálatokat végző cég ügyvezetője azt mondja, már szükség volt erre a beruházásra ebben a városrészben. Ennek a városrésznek a felújítását a COVID-19 Kft. Nyerte meg pályázaton keresztül. Nagyon ráfért erre a városrészt ez az építkezés. Csak úgy pár sarokszámot mondanák, hogy térburkolatból 1100 négyzetméter fog készülni, ehhez szegély 1800 négyzetméter,
mellette felnőtt játszóteret alakítunk ki az iskolai részen, mert ahol eddig volt, az nem volt annyira kihasználva, várhatóan ez itt jobb lesz. Csapadékvízelvezetést megoldjuk, illetve lesz egy útépítés, ami az aranyáros teret megközelítés szempontjából meggyorsítja, egyszerűbbé teszi az egész történetet. Ennyi lenne hirtelen tömören ennek az építkezésnek a volumene. Hivatalosan úgy van ez, hogy a műszaki átadástól számítva 200 munkanapunk van erre. Tehát gyakorlatilag mi úgy érezzük, hogy ezt a nyár elejére előbb is be tudjuk fejezni, amennyiben az időjárás és a vírus helyzet engedi. Tehát előbb ezt nyár elején, május közepe tájára szeretnénk mi ezt lezárni, ezt a történetet. A mintegy 50 millió forint értékű fejlesztés eredményeképp azt várják, hogy a környékbeliek komfortosabb körülmények között élhessenek, a közlekedők pedig még könnyebben elérjék úti céljaikat. A Magyar Kultúra Napja alkalmából készült különleges programmal a Dombóvári Tinódi Ház. Közösségi média oldalukon fotókkal és videókkal kedveskednek az érdeklődőknek, míg a művelődési ház ablakaiban egy helyi alkotó műveiből nyílt tárlatot láthatnak az arra járók. A Dombóvári Tinódi Ház közművelődési non-profit Kft. Különleges módon ünnepelte a Magyar Kultúra Napját. A könyvtár és a művelődési ház közösen szervezett kiállítást. A Tinódi Ház közösségi média oldalán is láthatnak fotókat és videókat az érdeklődők, azonban a tárlat érdekessége a művelődési ház épületének ablakaiban elhelyezett alkotások. Igazából az idei év az kicsit rendhagyó volt több szempontból is. Minden évben összeszoktunk dolgozni a könyvtárral és a helytörténeti gyűjteménnyel. Az idei évben viszont már egy nagy intézményként, mint Dombóvári Kulturális Szolgáltató Központ tettük össze a Magyar Kultúra Napjára ezt az összeállítást, ami a Reflexiók online térben címet kapta. Itt a címben benne van igazából az is, hogy online és térben is gondolkoztunk, ami itt a művelődési ház ablakaiban lényegében látható, azaz ablakban a Janikovszky tárlat és a Magyar Kultúra Nagyjai alcímet viseli, és egész pontosan természetesen a teljesség igénye nélkül próbáltuk összeszedni különböző korokból a magyar kultúra nagyobb alakjait. Itt építészek, zeneszerzők, írók, költők, regényírók láthatók többségében. Helyi alkotóról van szó, akit mi megkértünk, egész pontosan Varga Gábor grafikái láthatók az ablakban. Nagyon-nagyon sok éve ad nekünk különböző grafikákat bizonyos kiállításokhoz, és idén is van köztük olyan, aki teljes mértékben a mai napjainkhoz kapcsolódik a kiállított személyek között, akit sajnos a vírushelyzet miatt kellett így lerajzolnia, tehát igazából Covid miatt távozott körünkből az illető, de őt is, ha eljönnek a nézők és megnézik, akkor őt fel fogják ismerni a tárlatban. A könyvtár ablakaiban Janikovszky Éva életéről tudhatnak meg többet az arra sétáló dombóváriak. A Magyar Kultúra Napja alkalmából idén online és térben is készültünk. Janikovszky Éva írónő életéből és munkásságából ablaktálatot rendeztünk, melyben megtekinthetővé válnak többek közt az égigérő fű színházi darab kellékei, jelmezszervei, az írónő elnyert díjai, illetve naplójának egyes részleté is. Valamint Facebook oldalunkon két videó lesz látható, melyben óvodások és kisiskolások, illetve felnőtt dombóvári lakosok fogják elmondani, hogy mit is gondolnak a magyar kultúráról. Online már több fotót és videót is láthatnak az érdeklődők a Tinódi Ház közösségi a média oldalán. Az intézmény munkatársai ilyen rendhagyó módon tisztelegnek a magyar kultúra nagysága előtt. Január 25-én született Fekete István író. A Dombóváron élő Bodó Imre az egyik legnépszerűbb magyar író emlékét őrző kis gyűjteményében sok ezer ember számára okozott már kellemes gyermekkort idéző pillanatokat. Bodó Imre munkásságát a Magyar Arany Érdemkereszttel is elismerték. Ha valaki gyerekkorában olvasott Fekete István, biztosan találkozott Bogánccsal.
Nos, Bogáncsa Fekete István Múzeum őrzője. Persze nem az igazi, amelyik az író kutyája volt, de a stílszerűség miatt Bodó Imre így nevezte el kedvenc ebét. Az igazi Bogáncsot elhamvasztották, és hamvait tartalmazó doboz a múzeum egyik relikviája. Bodó Imre egy faluban született Fekete Istvánnal, és innen az indítatás, hogy őrizze és gondozza az egyik legnépszerűbb magyar író emlékét. 1964-ben már tagja voltam a Göllei Hunis Máté szakkörnek, és tulajdonképpen itt tudtam meg, hogy Fekete István ugye a mi falunkban született, és karácsonyra kaptam ajándékba a szüleimtől a Kopanyig a Testamentuma című könyvet, és utána megtudtam a volt gyerekkori pajtársaitól, akiket még ismerhettem, hogy a falunkban született Fekete István, és úgy elgondolkodtam, milyen szépen írta az akkori egyszerű emberek életéről, és úgy gondoltam, hogy az ő emlékét nekem kell ápolnom. És hát mikor ide kerültem Dombóvárra, ugye pár év múlva megtudtam, hogy az édesapja itt született, aki Göllében volt kátortanító, Fekete Árpád, és itt született 1863-ban, akkor elhatároztam, hogy megnyitom a Fekete István emlékszobát. Eznek a kis múzeumnak az első terme volt, 1995. június 24-én nyitottuk meg, 23-án volt az író halálának 25. évforduló, a születésének a 95. évforduló, és ugyanabban az évben volt, és úgy gondoltam, hogy mint Dombóvár város első látogatható közgyűjteményét megnyitom, és hát ez hál' Istennek sikerült. A gyűjtemény az évek alatt szépen bővült. Vannak itt könyvek, kéziratok, és az író személyes tárgyai is. Ugye használati tárgyai, a pipája, itt van a cigarettatartója, a vadászigazolványai, az igazolványai, útlevele, a húnak a teljes kézirata, az Amnestia címet viseli vegyes kötet, Kópányig a testamentumának a filmforgatókönyve, aztán rengeteg fénykép, festmény van az íróról, és én úgy igyekszem ezeket előadni, hogy a gyerekek számára is elfogadható élmény legyen, nem csak a felnőtteknek szól ez a múzeum, nagyon sok gyermekcsoport jár ide, és én igyekszem átadni azt a tapasztalatot, tudást, amit én szereztem. Hát természetesen az író özvegye, az Edit néni, akivel 18 évig leveleztem, nagyon sok mindent adott nekem ajándékba, fényképet, dedikált könyveket, használati tárgyakat, például az utolsó tolla is nálam valamivel utoljára írt Fekete István, ceruzái, tehát én igyekszem azokat az anyagokat átadni, illetve megismertetni az ifjúságot ezzel a hatalmas anyaggal, ami itt található. Természetesen mindent nem lehet bemutatni, mert ugye a fénytől is kell védeni őket, az eredeti kéziratokat nem tudom bemutatni, de aki kíváncsi rá, ugye rengeteg szakdolgozat, diplomadolgozat is készült itt, hát természetesen nekik, akik ilyen szándékkal jönnek felsőfokú intézményben tanulóknak, megmutatok mindent. Bodó Imre elhivatottsága olyan erős, hogy saját családi háza kertjében emeltetett szobrot Fekete Istvánnak. Tulajdonképpen az életemet jelenti, mert én rááldoztam az életemet erre, hogy a Fekete István író emlékét és munkásságát ápoljam. Mint említettem, 10 éves koromban már tudtam, hogy ő kicsoda, és hol született, és engem az ragadott meg, hogy ugyan 10 éves korában elkerült Gölléből Kaposvárra, városba, de mindig szívesen járt vissza, és amikor tehette, csak a szülőfaluláról írt nagyon szép történeteket, és általában az igazságot írta meg, esetleg a szereplők nevei változtak, már nem mindenkinek emlékezett a nevére, de maga a történet mindig igazolt, és engem az ragadott meg, hogy nagyon szerette a szülőfaluját, a szülőmegyét, Somogyot, és hát az egész magyarságot, és ő egy nagy magyar volt, és én az első környezet és természetvédőnek tartom, aki igazán tett is azért, hogy ez a környezetünk megóvódjék, megmaradjon. Bodó Imre nagy gyűjtő. Nem csak Fekete István relikviákat gyűjt, hanem például malomköveket vagy paraszti eszközöket is. Emellett igazi népművelő is. A kitüntetés indoklásában e munkát is elismerte a jutalmazó. Önök Kaposmenti magazinunkat látták, tartsanak velünk legközelebb is, viszontlátásra!